Szél Tamás vagyok, ez itt a Chef Tippek a Lidl konyhában. A Segít a Chef című könyv 165. oldalán találhattok egy jó kis alapreceptet, nézzük is meg, hogy ez hogy néz ki gyakorlatban. Koktélparadicsommal fogunk dolgozni, vagy snackparadicsommal, lényeg, hogy apró szemű legyen és nagyon-nagyon édes, jó ízű. Gyorsan félbevagdosom őket, igyekszem precízen félbevágni. Úgyni, föl is vágtam paradicsomot, ilyenkor jöhet hozzá egy pici só, pici cukor, néhány csipet, egész egyszerűen arról van szó, hogy a só és a cukor már egy picit a nedvességet elkezdi elvonni belőle, és én ezt szeretném. Löttyintésnyi oliva, pár gereszt fokhagyma, csak így helyesen összezúzom, egy kis friss kapukkfű, csak így szépen így rámorzsolgatom, és bazsalikom is akár nyugodt szívvel. Szépen összeforgatom, jöhet egy tepsi, sütőpapír az alján, jöhet ki rá a paradicsom, minden cseppje kincs. Picit eligazgatom, terüljön ki minél nagyobb felületen, és nagyon-nagyon fontos, hogy a vágott felületük az mindig fölfele nézzen, ugyanis hogyha lefele néz, akkor a héj az tökéletesen elegendő ahhoz, hogy ne tudjon száradni, ne tudjon aszalódni, hanem szépen ott magába ott fortyog a kis leve. 100-120 fokos előmelegített sütőbe, szép lassan szárítjuk, töppesztjük, félig sütjük, ha egy óra, egy óra, ha kettő, akkor kettő, ha pedig három, három. Na nézzük kettő és fél óra után, hogy mi jön ki a sütőből. Ugye lehet látni a gyönyörű szép kis mini aszalt paradicsomokat. Minél szárazabbra csináljuk, annál tovább beláll a hűtőbe. Minél szaftosabbra, annál érdekesebb, annál izgalmasabb. Ilyenkor a héjas fokhagyma gerezdeket azt el szoktam távolítani. És hát innentől kezdve a felhasználása az végtelen. Akár tésztaételbe rakva, akár pizza tetejére, vagy csak önmagában is csemege, de kiváló, hogyha például késsel vagy turmisszal pürésítjük, és kész is van az isteni finom házi paradicsompürénk. Nagyon-nagyon koncentrált íze van, természetesen ez a legédesebb, de például ezt ugyanúgy nagyméretű paradicsommal nyilván sokkal több óra alatt, de el lehet készíteni, el lehet rakni a hűtőbe, és ha például nyakon öntjük olívaolajjal, akkor aztán tényleg hetekig eláll a hűtőben. Ha további chef tippekre vagy kíváncsi, kattints ide. Ha receptfilmeket néznél, akkor pedig ide. Ha pedig elsőként szeretnél értesülni legfrissebb epizódunkról, akkor pedig ide.